Nem tudom, hogy kerültek ezek ide. Itt nem jó, ha itt járkálnak amúgy. Menjetek vissza anyukátokhoz. Nem értik a magyar szót, na mindegy. Látod? Tehát én nem izé vagyok. Nem is mutatom, nehogy az legyen, tudod, nehogy az legyen, hogy izé, tudod. Nem is mutatok semmi olyat, hogy... Hát miért bár itt ülök, mosolygok, mi van veled, itt játszanak, hát miért mondasz ilyet? Miért mondasz ilyeneket, hogy neve? Én miért bánt? Tehát itt játszok, ide nézek a kamerába, ember. Mi van veled? Na de ez vissza, most megnézem, milyen helikopter. Szerintem lehet, hogy rendőrségi vagy katonai. Ilyen kék-fehér. Kék-fehér. Az én képemmel dobtak neki oda. Azokat tiltottam. De Szilvi, gyere, próbáljuk meg, mert jönnek a végén, tuti. Muga is korrekt, Gabriella is korrekt. Nekünk kéne, srácok, egy kicsit megerősödni. King, tesó, tudsz segíteni ebbe a körbe, hogy a 16 win megmaradjon, King? Aha, Szilvi. King, tudsz segíteni? Hát nem csak. Csinálni kéne, King. Meg kéne nyerni. Gyerekek szedik a virágot. Írsz. Na, figyeljünk. King, figyelj, 1.31 van még. A King erős. Ő persze, hogy erős. Zohár MVP-je. Azokat Most miről beszélsz, te? Hát itt ülök nyugodtan, nézem a pontokat, miről beszélsz te? Makula már röhög. Makula. Lonci Bianca, köszönöm, Betty. Így van, mindig sok lájkot nyomsz, Bence, köszi. Na figyeljünk most már akkor, King a végére. Nem videóztam, csak megmutattam őket. Órákig itt voltak, csak hogy látszódjon a kamerában, hogy játszanak. Elmentek egyébként, az anyjuk viszi őket arra, anyjukkal vannak egyébként, nem is foglalkozok vele. Mocsárjárom, köszi. Hajrá, Vegas. Én nem videóztam semmit, te le vagy tiltva innen, menj már innen. Én csak megmutattam. Hát ez... Öcsém! Na figyelj, King, most kéne a végére. Figyelj. 15 win. Ne hagyjuk, fiúk. Ne hagyjuk. Pacol, és Pacol megsegített. Pacol. Köszönöm, Pacol. Pacol, tesó, mekkora vagy? 16 win, Pacol. Pacol, óriási. Látod, hát ezek a rajongóim. Nagyon sok rajongóm van. Köszönöm, tesó. Nagyon szépen köszönöm. Hello, Julie. Hi, Julie. How are you? Óriási volt, Pacol. Julie meg ilyenek. Tihany. Ő venezuelai. Szoktam vele játszani, Julie. Vagy hova valósít. Valami latin csaj. Come estás? Kérdezés. Heart. Daily heart, Julie. Come estás? Bien, gracias. No. G. Komoly. Na, menjünk, vagy... Mehetünk, hát figyelj, lehet fölmész 20-ig, lehet fölmész 20-21-ig is. Hát ha gondolod... Ki tud? 94 000 likes, fiúk. Lehet, hogy most mi nyerünk már. Andi, köszi Erik, köszi Zétény, köszi.
Steve Roar. Szilvi. Azért próbáljunk meg, lesz tripla Szilvi. Napoz, tesó. Hát napozni is tudnék amúgy, tesó, csak nem szabad. Nem tudom, ez a kubai csődör, ugye hogy csinálja, hogy ő napozik, vagy ugye félcsupaszon van ez a kubai csődör, ez a Renato, vagy hogy hívják azt. Amúgy azon annyit nevetek azon a csávón elkezdi, hogy szokta mondani? Hogy hívják azt a csávót? Christopher, sziasztok, Christopher vagyok, a kubai csődör, meg ilyen. Milyen csődör? Ez a kék nem mutat rajtam sehogy, gyerekek. Pacal, az előbb maximális, köszönet, Pacal, maximális voltál, tesó, köszönöm szépen. Pacal. Ezt még le tudja hozni. Steven Round. Köszönöm. Becker. Mondi, nagyon szépen osztod itt az élőt, köszönöm. Andi, meg a Reality. Ez az lájkok is fontosak. Szilvi, és átvették megint a vezetést. Igen, tudom, Andi. Becker, köszönöm, Becker. Köszönöm, Becker. De tesó, szerintem most ez az utolsó köröm, tudod miért? Mert van bablevesem, azt megeszem, tudod? Van műanyag kanalam, és akkor utána, mert már régen vagyok bent élőbe, és amúgy tényleg, tehát pont most vagyok 2 órája, kevesen is vannak az emberek, meg hát nincs semmi tartalom, nincs semmi tudod? Ja, én is 1 óra 23 perc. Ja. 40 perccel korábban voltál, és általában ugye fordítva szokott lenni. Ja, hát nem is az, hogy kevesen vagyunk, csak nincs miről beszélni, nincs most úgy tartalom, most nem akarom a akkumulátort sem érteni úgy annyira. Meg elmész cigiért, gondolom, meg ilyenek, aztán később este. Persze. Nálunk is mindenki hazaér. Para volt a kórház, igen, para volt a kórház, hát remélem azt is, nem tudom, miket tettek már mostanában ki rólam. Remélem, hogy kitették a nem jó az ellenfeled, a dolgokat, ugye. Na figyeljetek, ezt meg tudjuk még nyerni, ezt le tudjuk még hozni, mert akkor meg lenne a 17 win, mennék kajázni, úgy nagyon jó lenne, nagyon nagy lenne. Hogyha pont úgy tudnék menni kajázni, hogy ezt megnyernénk még, ezt a kört. Viszont, hogyha nem értek utol, akkor a korrektség megkívánja, hogy akkor a végén kilépek, mert ezek botpontok. Valaki úgy akar ellene nyerni. Ja, már téged botoznak? Hát, ahelyett, hogy ajándékot dobott volna, inkább ilyen botpontok. Úgyhogy, hogyha ilyen 0-5-nél nem előztetek be, akkor kilépek, hogy megmaradjon a 16 wined. Mert nem akarom, hogy úgy elvinni, hogy nem korrektül. Mert nem én csinálom ezt, hanem valaki, nem tudom kicsoda. És akkor megmarad a 16 wined később. Hát dehogy nem, botok, Andi. Hát like botok. Botozzák, ez nem valódi pont. Semmi ajándék. Ez valaki úgy akarja elvinni a 16 wint, hogy ilyen... Hallod, Zohár? Na? Már ilyeneket írnak, hogy kirakták, hogy videózod a gyerekeket. Én egy pillanatra mutattam, hogy itt vannak köttem de semmit nem videóztam. Itt voltak vagy 20 percig, azt semmiért, csak így felemeltem így a telefont, így ennyi, hogy lássák, hogy ugye semmi nincsen, ők játszak, én meg itt ülök, na ennyi. Most én szerinted videóztam gyereket? Szerinted? Hát az a videózás, hogyha megfordítom így, ahogy most, így megfordítom, és elkezdem, az a videózás, nem? Úgyhogy Isti, meg is szakítom a meccset mindjárt, kilépek egy pillanatra, de utána még, hogyha vagy, visszaléphetünk, csak hogy megmaradjon a 16 wined. De erre válaszolj már, amit kérdezek. Szilvi, köszi. Nem, itt vagyok, visszajövök, csak hogy ne menjen el a wined. Amit kérdeztem. Dick az ember. King! Ó, de szép volt, tesó, nagyon szép volt, köszönöm. Srácok, csak hogy tisztázzuk.
Mivel itt össze-vissza írogattak nekem, én azért mutattam, hogy mert hogy így bántod őket, meg úgy, meg ilyen, hogy senki nem bánt senkit, azért egy pillanatra mutattam a kamerába, semmi másért. Nem úgy, hogy 10 percig, meg 15 percig megfordítom és melyek utak, vagy valamit, tehát nem úgy volt. Csak így megmutattam, így felmeltem, hogy senki nem bánt senkit, érted? Ennyi, mert olyanokat írtak, hogy na, értitek? Úgyhogy ennyi. Köszönöm amúgy King, köszönöm King, nagyon nagy volt. Szép volt, tesó, nagyon szép volt. És már írják, hogy kirakta, hogy videózod őket, de vagyis videóztam őket. Strudel Krinim, nézd meg, öcsém, az a tusz is, nézd meg, mit csinálnak. Srácok, írjátok már meg, mi a véleményetek erről most. Na, tudod, kiléptem, hogy megmaradjanak a vinnyeid, mert nem akartam ilyen unkorrektül, mert nem tudom, ki nyomta ott a botokat. Aztán egyből írták is, hogy nyaló, ez az, amaz, ez nem, gyerekek, ez korrektség, mert hogyha most indítunk, akkor megmaradtak a vinnyei, így, hogy kiléptem a meccs végén. Nem akartam, hogy a szép győzelmem volt. Mert King segített és nyertünk volna, persze, igen. Nyertetek volna egyébként? Volt King bedobott egy nagy ajándékot, igen. Na hát, de nem lehetett tudni. Tesó, de most kérdeztem az előbb valamit, arra válaszolj már. Mit kérdeztél? Hogy ilyeneket írnak, hogy kint van a videó, hogy én gyerekeket mutogatok, meg ilyen hülyeség. Hát nem is mutattál gyerekeket. Arról meséltél, hogy ott szedik a virágot az anyjukkal. Igen, és volt ugye, hogy én mutattam, hogy mert írták, hogy én ezt meg azt csinálom, hogy senki nem, el is voltam eleve fordulva. Hát ez csak kretének írnak ilyeneket, hát nem is lehetett látni. A hintát lehetett látni, amit csúszkáltál, miért nem arról beszélnek? A fákat, meg minden ilyesmi. Hello. Látod, és akkor így 17 fined lett. Így, hogy kiléptem, úgy megmaradt egyébként. Így van, szivatnak, csak semmi nem voltak ott gyerekek, nem voltak ott gyerekek. Semmi gyerekek nem volt. Nem nekem azt írták, nem akarom mondani, hogy ne bántsd őket, meg ilyeneket, hogy bántalmaz, meg ilyen, és én azért mutattam, hogy eleve ebbe az irányba voltam, föl volt a hátam, csak hogy bemutattam így, hogy senki nem csinál semmit velük, hanem ott játszanak. Ebből a célból mutattam egy pillanatra. Tehát semmi olyasmi, amiket írt. És akkor már azt írja, hogy kitették a videót, és gondolom rá is írkálnak most. Úgyhogy, és akkor látod, Zohár, és akkor emiatt terjed az emberek között, hogy ki tudja, mit fognak aláírni. Látod, ezt csinálják? Így van, Andi, ahogy írod, unatkoznak. Ja, unalmukban már nem tudják, hogy mit csináljanak. Ilyeneket írnak, ezt nem mosod le magadról. Ilyeneket írkál. Ez kész. Ez olyan, mint hogyha oda mentél, mint hogyha úgy írja ezt, mint hogyha te oda mentél volna a gyerekekhez, vagy bármi. Persze, de hogyha én mutogatnak, akkor megfordítom így, azt akkor így megyek utána mindenfele. De hát nem csináltam ilyet, hanem ugye így, ahogy én vagyok benne, én pont így szembenézek most arra, ők meg a hátamra, hogy csak mutattam, hogy ott van, hogy senki nem nyúl hozzá, senki nem csinál semmi. Ebből a célból. Eleve más irányba is néztem, tehát semmi, itt ülök, tehát semmi. És ilyeneket írkálnak, öcsém. Vicsorogva videózod őket. Ilyen, ezek nem normálisak, öcsém. Na azért mondom, hát velem kapcsolatban is ilyeneket írogatnak. Azért mondom, hogy ilyen oldal az enyém, olyan oldal. Közben tiltva van nálam. A nevem Ian Vackis. Nem tudom kiállítani rendesen a neved. Ma nem megyek enni. Megyek enni. Mindjárt. Budai Gergő. Köszi. Gyás már. Jó. Na nézd meg, ilyeneket írnak. Erre mindenki emlékezni fog, az a tusz már kirakott. Vicsorogva. Itt röhögök, én vicsorgok. Miről beszélsz, ember? Milyen vicsorgolsz, meg ilyenek? Jó ember vagy, veled vagyok. Köszönöm szépen.
Nem menekültek el, itt voltak egy csomó ideig az anyjukkal, apjukkal voltak, ott vannak lent most arrafele, senki nem menekült sehova. Már megint. Persze, ilyenkor hallott, bebotoznak, az nem megy le egy óráig. Nem, ez ilyenkor volt újra. Alinak is Újra volt van. ilyen. Igen, Alinak is volt ilyen, mert ilyenkor rád rakják a botokat, hogy Ali is visszajött, és akkor is botozták. Ez úgy van. Igen, és akkor ilyenkor kell beállítani valami ajándékra. Nem, akkor- hanem Hát ez vicc kategória. Menekülés 100